Halló, halló! Halló! Halló, én hallom önt. Jaj, nagyon jó, szuper, köszönöm szépen, már kezdtem kétségbe esni, hogy megszépált a technika, mert kisebb fajta sokkot kaptam, és az előbb úgy döntött a rendszerem, hogy összeomlik. Köszönöm szépen Témának is, hogy visszajelzett, Judit szintén. Nem is rabolom az időt feleslegesen, hanem akkor már is hozzákezdenék azokhoz a témakörökhöz, amiket szeretnék most így az este folyamán átismételni. Igyekszem gyorsnak lenni, nem tudom, hogy mennyire fogunk beleférni az időbe. Mindenesetre nem fogom tovább tartani a konzultációt, mert hát mégiscsak este is mindenki igazából szeretne, úgy gondolom, a családjával lenni, vagy egy kicsit kipihenni a napi fáradalmakat. Úgyhogy amit terveztem mára, az nem kevés, ugye az édesítőszerek, az édesipari termékek, a gyümölcsök, zöldségek, húsok, húskészítmények, tejek, tejtermékek, és ha belefér, akkor még a tojás, szerintem necces, de majd megpróbáljuk. Tehát az első körben mindenféleképpen, ugye miután kiveséztük a gabonaféléket, malomipari termékeket, száraz tésztákat, mindenféleképpen az édesítőszerekről kellene váltanunk néhány szót. Ismétlés szintjén, ugye az édesítőszereket alapvetően két nagy csoportra tudjuk osztani, a természetes és mesterséges édesítőszerekre. Ez, hát ugye ebben az esetben ugye mit jelent? A természetes édesítőszereken belül ugye meg tudunk különböztetni még három csoportot. Az egyik, a legrégebbi, ugye az a méz, illetve a második csoport a cukrok, tehát a cukor, a harmadik pedig ugye az egyéb természetes eredetű édesítőszerek. Majd erre is ki fogunk térni, hogy ezek konkrétan mit jelentenek, de gondolom, hogy azért ez már nem lesz újdonság. Ugye a méz, ami a legeslegrégibb édesítőszer, tulajdonképpen, ami általánosan elmondható róla, hogy nagyon-nagyon hasznos tápanyagunk, táplálékunk. Ugye valamennyien tudjuk azt, hogy egészen elképesztő mennyiségű betegségre jó, legalább 70 félére tudjuk külsőleg, illetve belsőleg alkalmazni. Nálunk Magyarországon a legjellemzőbb ugye a napraforgó, valamint az akácméz. A mézek tele vannak vitaminokkal, ásványi anyagokkal, sőt ugye azt nem tudom, hogy mennyire beszéltek róla, mennyire nem. Ugye a méznek a színéből lehet következtetni az ásványanyag tartalmára, minél magasabb az ásványanyag tartalom, annál sötétebb ugye értelemszerűen a méznek a színe. Nem csak édesítésre használjuk, nem csak gyógyászati célokra használjuk. A gyógyászati céloknál, bocsánat, azért azt még megemlíteném, hogy azért vannak olyan személyek, akiknek ugye ellenjavalt a fogyasztása, gondolok itt a cukorbetegekre, vagy a nem jól működő pajzsmirigyekre, vagy mellékvesére, a kóros elhízásra, illetve akinek valamilyen méhekkel kapcsolatos allergiája van, valamint a gyomorsav túltengésekre. Nagyon sok helyen használjuk a mézet, ugye nem csak édesítésre, hanem a gyógyászat is használja, illetve a vegyipar is használja a mézet, akár adalékanyagként, segédanyagként, vagy fő alkotó részként. Amit nagyon fontos tudni a mézekről, hogy megkülönböztetünk fajtamézet és virágmézet. A fajtaméz az azt jelenti, hogy a jellemző polleneknek az 51%-a egy azon növénytől van, tehát legalább 51%-a az akácvirágból, vagy a napraforgóból, vagy a hársfából, vagy dohányból, vagy bármiből. Ugye a virágméz pedig azt jelenti, hogy az összetevőknek, az alkotó polleneknek egyik eleme sem éri el az 51%-ot. Nagyon sok részét alkalmazzuk a méznek, így hirtelen most nem tudom ezt szebben megfogalmazni. Tehát ugye nem csak magát a mézet hozzák forgalomba, hanem a virágport is használják, összegyűjtik, a méhpempőt is használják. Ugye ez nem épp a
gusztusosabb méhészeti termékünk, hiszen tulajdonképpen ugye a méhpempő az, amit a méhkirálynő az utódok táplálására állít elő, és tulajdonképpen ezt használjuk, zsiradékokból áll főleg, és fehérjékből, illetve bármennyire is furán hangzik, beazonosítatlan eredetű anyagok is vannak benne, amikkel per pillanat a tudomány még nem nagyon tudott mit kezdeni. Ugye használják még a méhmérget a méhészeti termékek közül, reuma ellenes hatóanyagnak, a propoliszt ugye immunrendszer erősítőként, antibakteriális hatásként, ugye a méviaszt nagy előszeretettel használja a vegyipar. Ugye a legelterjedtebb méz Magyarországon, mint ugye említettük, az akác és a napraforgó, de kereskedelmi forgalomban van még ugye a hárs, a dohány, a fenyő, amik nagyon-nagyon jellemzőek. Nagyon fontos tudni, hogy a kinyerés módja szerint is lehet őket csoportosítani. Tehát ugye lehet lépesméz, csorgatott méz, olvasztott méz, pergetett, illetve sajtolt méz. Ugye ezek mind azt akarják, hogy a lépekből milyen technikával távolították el a mézet. Nagyon fontos a lépesméz esetén, hogy csak és kizárólag olyan hozható forgalomba, ami fiasítástól mentes, tehát nincsen benne pici méhecske. Érdekes tudni a mézzel kapcsolatban, hogy ugye minél nagyobb a szőlőcukor tartalma egy méznek, annál inkább hajlamos a kékkristályosodásra. Na most csak és kizárólag Magyarországon értékcsökkentő hiba az ikrásodás, sehol máshol a világon, sőt tulajdonképpen mindenhol máshol úgy fogják fel, hogy ez a tulajdonsága az a méznek, amivel ugye igazolják azt, hogy nem egy hamisítványról van szó, mert profi módon hamisítják a mézeket, tehát nem hamisítványról van szó, hanem valóban eredeti mézet vásároltak az emberek, vagy eredeti méz van kereskedelmi forgalomban. Ugye az ikrásodástól nem kell megijedni, gyakorló háziasszonyok tudják azt, hogy bele kell tenni meleg vízbe, és szépen lassacskán föl kell melegíteni, gyönyörűen fel fog olvadni. Nagyon fontos, nem mikrózzuk, nem tesz neki jót a mikrohullámú készülék egyáltalán. Azt is érdemes még elmondani, de gondolom ezt is tudják, de azért elismétlem, hogy a mézbe, a teába tett méz, akkor fejti ki a hatását, és akkor érvényesülnek igazán a hatóanyagok, hogyha nem forró teába teszik bele, ugyanis a forró tea roncsolja az ásványanyag és vitamin tartalmát, nagyon-nagyon nagy mértékben megszüntet, lecsökkenti ezeknek a hatását. A méznek a bolti kezeléséről annyit érdemes tudni, hogy 10-15 fok az ideális hőmérséklet a tárolására, a 15 fok feletti hőmérséklet, és ezen otthon is érdemes elgondolkodni, hogy a 15 fok feletti hőmérséklet viszont erjedési folyamatokat indíthat el a mézben, és ez megint csak a minőségét rontja, illetve az ásványanyag tartalomban okoz némi problémát. Üvegben, polietilén palackban kerülnek forgalomba, és tényleg ez a 10 fok körüli hőmérséklet az, ami mindenféleképpen ideális lenne a méz tárolására. Másik fontos folyékony édesítőszerünk még, ami természetes alapú, ugye az a juharszirup. A juharfa, először a juharfa levelét használták fel igazából, de tulajdonképpen a juharfa nedveit gyűjtik össze, megcsapolják a fát, és egészen elképesztő hosszú vezetékeken vezetik be és gyűjtik össze a hordókban, illetve nagy tárolókban. Nagyon magas a víztartalma, egészen elképesztő, hogy 90%-ot meghaladó víztartalma lehet a juharszirupnak, és ehhez csak olyan 2 és 12% max a cukortartalma.
Tulajdonképpen ezt ugye általában az észak-amerikai országok, akik úgy jobban használják, jobban szeretik, náluk sokkal elterjedtebb, mint így az európai térségben. Nagyon fontos beszélnünk a cukorról, ami hát az utóbbi időben elég sok kérdést felvetett ugye az élettani hatása miatt. A cukrot ugye cukorrépából a mi éghajlatunkon, illetve ugye a trópusi éghajlatokon cukornádból készítik. A cukorgyártás folyamatával úgy igazából nem szeretnék foglalkozni, mert az igazából részletkérdés, viszont a kereskedelmi választéknál mindenféleképpen ugye beszélnünk kell a kristálycukorról, ami ugye lehet sima hagyományos kristálycukor, ugye finomított kristálycukor, ez nagyban befolyásolja ugye a színét, csak úgy, mint majd ahogy a későbbiekben fogunk beszélni a sónál, ott is ugye a finomítás sokat változtat a színén, tehát egészen csontfehérré tud válni. Ugye a porcukor az normál hagyományos kristálycukor és finomított kristálycukor, tehát nem és, hanem bocsánat, vagy finomított kristálycukornak az őrlésével állítják elő. Azt kell ugye róla tudni, hogy erősen higroszkópikus hatású, ami azt jelenti, hogy nagyon nagy a vízfelvevő képessége. Amit még fontos róla tudni, hogy abban az esetben, hogyha kis rögökké összeáll, de az ujjal szétnyomható az acskon belül, akkor az nem tekintendő minőségrontó hibának. Tehát semmiféleképpen nem szabad úgy kezelni. Préselt cukrok is kerülnek forgalomba, ugye ezek közül a legjellemzőbb a kocka, illetve az egyéb alakzatra préselt cukorkák. Ugye már nagyon sokat láttunk szívecskébe, én már láttam egészen elképesztő unikornisós, meg hableányos kis kockacukrokat. Nagyon nehéz volt felismerni, de az embernek volt elég fantáziája, akkor tényleg felismerte a kép alapján. És ami még nagyon jellemző az utóbbi időben, az a jeges cukor, más néven kandis cukor. Sokan nem tudják, hogy így hirtelen nem tudják hozzá összerakni, hogy mi az a kandis cukor. Én mindig azt szoktam mondani, hogy amikor karácsony környékén járnak a boltokban, és látnak karácsonyi ajándékcsomagot, tea válogatást összeállítva, és látnak benne pálcikákat cukorral a végén, na az a kandis cukor. Ez tulajdonképpen cukoroldatból készül, és egy folyamatos mártogatással, és kicsit ugye jégre hasonlít. A cukroknál még meg kell említenünk mindenféleképpen a befőző cukrot, ami ugye kristálycukor mellett tartalmaz étkezési savat, illetve zselésítő, kocsonyásító anyagokat, ezáltal nagyban megkönnyítve a befőzést. Barna cukorról fontos tudni, hogy rendszeresen hamisítják. Tehát a normál barna cukor az attól barna, hogy melaszt tartalmaz. Nagyon fontos, nagyon sok helyen konkrétan beszínezik bármivel, ami barna színt ad neki, és amellett, hogy hamisítják, azért azt is érdemes tudni, hogy sajnos ki kell jelenteni, hogy semmivel nem egészségesebb, mint a fehér cukor. Bármennyire is népszerű volt egy időben, sajnos egyáltalán nem egészségesebb. Ugye a cukornál a tárolás, raktározás száraz, tiszta, szellős helyen kell, hogy történjen, mert ugye könnyen átnedvesedik, nagyon könnyen átveszi például más termékek illatát, tehát a szakosított tárolásra még inkább figyelni kell, és neki is az ideális tárolási hőfok az 10-15 Celsius fok. Az egyéb az egyéb természetes édesítőszerekhez tartozik a szőlőcukor, gyümölcscukor, malátacukor, az invertcukorszirup és a tejcukor, ugye a tejben oldódó diszaharidokról beszélünk ebben az esetben. Ugye a malátacukor az a pörkölt malátában található meg, főleg ez a keleti kultúrában elterjedt. Az invertcukor az a glükóz és a fruktóz, tehát a szőlőcukor és a gyümölcscukornak az elegye. És ugye, ahogy már valamelyik nap említettem is,
Nagyon fontos, hogy még a szőlőcukrot nem ajánljuk cukorbetegeknek, a gyümölcscukrot azonban minimális mennyiségben ők fogyaszthatják a lassú felszívódása miatt. Beszélnünk kellene az mesterséges édesítőszerekről. Érdekes, hogy a legelső mesterséges édesítőszerünk ugye a szaharin volt, ami már az 1800-as évek végén megjelent. Ugye a szaharinra az volt a jellemző, hogy nagyon melegben, tehát hogyha magas hőmérsékletű italba kevertük, vagy esetleg azzal akartunk sütni, főzni, nagyon nem volt jó, mert meleg hatására a szaharin keseredett, hideg közegben viszont nehezen oldódott föl. Ugye most már általában kombinált édesítőszereknél lehet találkozni vele, de egyre inkább szorul kifelé a piacra, ugyanúgy, mint az aszpartam. Ami nagyon elterjedt az utóbbi időben, az a stevia. Ugye a stevia növényt meg lehet vásárolni, balkonládába lehet ültetni, akár otthon bárki tudja ezt termeszteni, és tulajdonképpen a steviának a leveléből készül, annak a porrá őrölt változatából, a porrá őrölt leveléből készül az édesítőszer. Nagyon elterjedt még ugye az eritrit. Egyáltalán nem emeli meg a vércukorszintet az eritrit. Ennek az a nagyon jellemző tulajdonsága, tehát a glikémiás indexe, ami azt mutatja, hogy mennyire emeli a vércukorszintet adott idő alatt, konkrétan 0. Ami még szintén nagyon elterjedt, az a xillit. Régen nyírfacukorból készítették, de hát nincs, nyírfából készítették. A nyírfacukor ki van feldolgozásával, bocsánat, nem tudok beszélni már egy este, feldolgozásával készítették, de hát nincs annyi nyírfa, hogy ezt bírták volna tovább művelni, úgyhogy manapság cukornádat is szoktak használni. Nagyon fontos, hogy a xillittel nagyon vigyázni kell, hogyha valaki otthon háziállatot tart, mert egészen minimális mennyisége végzetes lehet a háziállat számára. Teljesen mindegy, hogy kutya, vagy macska, vagy tengeri malac, mindegy. Példának azt szoktam felhozni, hogyha mondjuk valaki eldob felelőtlenül egy orbitrágót, mert nem fér neki bele elvinni a legközelebbi kukáig, és esetleg azt megeszi egy 80 kilós kutya, akkor garantáltan elpusztul tőle. Sőt, olyan magas neki a xillit tartalma és a méreganyag tartalma a kutya szempontjából, hogy egy rágó 280 kilós kutyát képes kinyírni. Tehát ezzel nem tudom, hogy használnak-e otthon xillitet, van-e házi állatuk, ezzel mindenféleképpen vigyázzanak, mert óriási problémát okozhatunk a kedvenceinknél ezzel. A mesterséges édesítőszerekről még azt fontos tudni, hogy régebben a ciklamát tiltó listás volt a rákkeltő hatása miatt. Most körülbelül ugyanez a herce-hurca zajlik az aszpartam körül. Az 50-es, 60-as években ezt betiltották ugye a ciklamátot, na most valamilyen úton, módon rehabilitálták, tehát hogyha valahol összetevőként ciklamátot látnak, akkor ne lepődjenek meg. Elméletileg elfelejtette, hogy hogyan kell rákot okozni, és most már ezt előszeretettel alkalmazzák. Aszpartamot nem ajánlunk olyan emberkének, aki lisztérzékeny, ezt még mindenféleképpen szeretném hozzátenni, és az édesítőszereknél ugye fontos az szinte, hogy száraz, tiszta napfénytől védett helyen tároljuk, és lehetőség szerint jól felhívva a figyelmet, vagy külön elkülönítve a többi diétás termékkel együtt, vagy pedig ugye jól láthatóan a cukrok környékén szokták ezeket elhelyezni. Igazából szerintem igen, így nem is foglalkoznék tovább a cukrokkal, nem gond, hanem rátérnék ugye a cukorkákra. Na hát igazából én erre azt szoktam mondani, hogy ez szerintem Gombóc Artúr kedvenc tétele lenne a kerek csokoládé, lyukas csokoládé, szögletes csokoládé témakörrel. Tehát itt tényleg csak érintőlegesen fogunk beszélni arról, hogy melyik csoporthoz mi tartozik. Amit kell tudni, hogy az alapanyaga a cukorkáknak mindig cukor, szőlőcukor, szorbit vagy tejcukor.
mindenféle töltőanyagot, amit csak el tudunk képzelni, a citrusféléktől kezdve a különböző gyümölcsökig, az olajos magvakon át, a tejkrémekig, az alkoholig nagyon sokféle töltőanyagot tudunk ugye elképzelni, illetve tudunk beletenni a cukorkákba. A gyógycukorkák, kemény cukorkák közé tartoznak, ugye ezeket abszolút szerintem nem kell bemutatni, mindenféle gyógynövénykészítménnyel vannak töltve jellemzően. A hársfától kezdve a gyömbéren keresztül, csipkebogyó, tényleg nagyon sokféle változatban lehet őket kapni. A selyemcukorka is egy elterjedt kemény cukorka. Ugye a selyemcukorkákkal jellemzően a vásárokban szoktunk találkozni, ugye ezek azok, amiknek olyan nagyon szép, fényes felülete van, és mindenféle színben játszanak. Hát van, aki esküszik rá, van, aki kevésbé, de mindenféleképpen a selyemcukorkák az egy megkerülhetetlen alkotó része az édesipari termékek választékának. A zselécukorkák, gumicukorkák, ezek ugye kocsonyásító anyagot tartalmaznak, jellemzően zselatint, vagy gumiarábikumot, vagy amit még tartalmazhatnak, az agar-agar, ami ugye a vörös-tengeri, hát egy vörös-tengeri moszat egész pontosan. A karamelláknál ugye otthon is van, amikor készítünk karamellát, tulajdonképpen pörkölt cukorból készülnek, minimális zsiradék hozzáadásával és víz hozzáadásával. Kikerülhetetlen az édesipari termékek választékában a marcipán. Ugye a marcipán alapanyaga a mandulabél, a cukor, és tulajdonképpen aprítják, hőkezelik és hengerelik. Nagyon fontos, hogy léteznek egyszeres, kétszeres vagy háromszoros marcipánok. Ez azt jelenti, hogy hányszor hengerelik azt az adott marcipánt. A marcipán mellett még meg kell említeni a perszipánt. Ugye, amikor nagyon drága volt a mandula, és ezt nem tudták az emberek megfizetni, de szerettek volna édességet, akkor tulajdonképpen perszipánt, bocsánat, rögtön mondom, barackmagot használtak alapanyagként, de vannak olyan helyek, ahol ugye ezt a szokást még mindig megtartották, készítenek percipánt, és most már diót is használnak ehhez. A cukordrazsék a következő nagy csoport. Ugye a cukordrazsék két részből áll alapvetően, áll a korpuszból, ami ugye maga a töltelékanyag, tehát ami úgymond a teste az egésznek, és van a bevonó anyag, amit a szakma deklinek nevez. Ugye a korpusz lehet mogyoró, mazsola, valamilyen nugátkrém, lehet akár zselé is, csak gondoljunk a zselés drazsékra, és ugye a dekli az vagy színes cukorka, mint mondjuk a francia drazsénál, vagy a Dunakavicsnál, vagy pedig ugye bármilyen csokoládé is lehet. Ugye a zselécukorkánál jellemzően általában étcsokoládé, mert valljuk őszintén tejcsokival már tényleg nagyon-nagyon nagyon édes lehet. Az érsajt cukorkáknak a legjellemzőbb képviselője az a szőlőcukor. Hát igen, előszeretettel szoktuk ajánlani akkor, amikor ugye nagy terhelés alatt van az ember, akár fizikailag, akár mentálisan, hogy a szőlőcukor az nagyon-nagyon hasznos, ugyanis hát tulajdonképpen az agy egyetlen energiaforrása a szőlőcukor, tehát óriási szükségünk van rá. A likőrös cukorkák egy újabb nagy csoport, különböző alkohollal vannak töltve, a vodkától kezdve a viszkin át, a pálinkán keresztül. A legismertebb talán ugye a diannás cukor, de ugye abban az az érdekesség, hogy az akár máshova is besorolható, de maradjunk annyiba, hogy a legjellemzőbb az az, hogy a likőrös cukorkák közé rakjuk. Ugye a rágógumik, az még szintén egy nagyon nagy csoport, rájuk az a jellemző, hogy a vízben abszolút nem oldódnak, gumiállagúak, és mindenféle csodás ízben lehet őket kapni.
vannak a rágógumik, vannak a bubblegumok, ugye azok, amik alkalmasak arra, hogy kifújják, bocsánat, nem jutott eszembe. Tehát ugye a többféle felirat van rajtuk, ugye a chewing gum, az az, amit rágunk, a bubblegum, az az, amiből tudunk lufit is fújni, és ugye vannak az olvadós rágok, amiket egyszer csak elfogy a szánkba, és lenyeljük azt a picikét, ami maradt. A cukorkáknál ugye vagy úgy kerülnek forgalomba, hogy olyan porszerű viaszos anyaggal ugye be vannak vonva, vagy pedig ugye darabonként csomagolva. A csomagolásuk ugye lehet papír, vagy lehet polietilén. Tárolási hőmérsékletük, megint csak ott tartunk, hogy az a 10-15 fok, ami nagyon ideális számukra, és természetesen szellős hely, ami szükséges még, hogy jól járja őket a levegő. Az édesipari termékek óriási csoportjába tartozik még ugye a kakaó, és itt mindenféleképpen a kakaóporral kell, hogy kezdjünk. Ugye többféle kakaópor kerül kereskedelmi forgalomba, hát talán a legismertebb, a legelterjedtebb az a holland kakaó. Itt is nagyon befolyásoló tényező a származás, befolyásoló tényező a zsírtartalom, és ugye a jó minőségű kakaó az egyenletes, sötét színű és kellemes, enyhén kesernyés illatú. A kakaó feldolgozásával készülnek ugye a csokoládé áruk, jellemzően ugye étcsokoládé, tejcsokoládé, dúsított csokoládé, illetve fehér csokoládé, amiről mindenféleképpen beszélnünk kell. Az étcsokoládé az különösebb magyarázatot nem igényel, a tejcsokoládé szintén nem. Ugye a cukortartalma sokkal nagyobb. Neki például a töltött csokoládéknál többféle tölteléket lehet alkalmazni nála, a trüffelkrémtől kezdve a tejszínen át mindenféle ízésítésben lehet ezeket forgalomba hozni. A dúsított csokoládék azok, amiknek az állaga valamivel fel van dúsítva. Tehát gondolok itt arra, hogy például akár mandula, akár mogyoró, akár mazsola, puffasztott rizs, tehát ezeket a csokoládékat, amik ezt tartalmazzák, ezeket dúsított csokoládénak nevezzük. Fehér csokoládé, ez egy külön kategória, nem tartalmaz tulajdonképpen kakaót. Hát furán hangzik, tehát a szó szerinti értelmében nem csokoládé, de ugye mégis oda soroljuk. Óriási nagy csoportot jelent a különböző desszertek. Mindenki desszertnek hívja őket, de amúgy nagyon érdekes, mert súly alapján megkülönböztetünk bombonokat, desszerteket és csemegéket. Ugye itt kritériumok vannak, tehát a bombon tömege maximum 10 g lehet, a desszerteké 10 és 30 g között kell, hogy mozogjanak, a csemegéknek a tömege pedig 30 g fölötti. Tehát nem csoda, hogy nagyon sokszor nem tudunk eligazodni rajta, hogy most akkor bombont vettem, vagy valamilyen desszertet, amíg nincs lemérve, vagy hogyha nincs rendesen ráírva, akkor az ember nem nagyon fogja tudni, hogy éppen mit vásárolt. Külön kategóriát képez az édesipari termékeknél az ét és a tejbevonók, tehát amiket ugye torta készítése, torta bevonása vagy süteményeknél használunk. Hát igazából étcsokoládé és tejcsokoládé, csak nemes egyszerűséggel sokkal könnyebben olvad az összetétele miatt, mint a másik hagyományos csokoládék. Ide tartoznak még az édesipari lisztes áruk, ugye a különböző kekszek, nápolyik, krékerek, ugye a sósak, ide tartozik például a zizi. Megint csak azt tudom mondani, hogy a csokoládéknál a száraz hűvös hely, ugye ez a 10-15 fok, és ami nagyon fontos, hogy a napfény sem tesz neki jót természetesen,
És ugye a csokoládénak van egy olyan tulajdonsága, hogyha megolvad, és utána visszahűl, akkor azon kívül, hogy elváltozik a formája, eldeformálódik, azon kívül még ugye a kakaó vagy kicsapódik rajta, és akkor lesz olyan érdekes, foltos, és sajnos az az ízhatásán is megérezhető lesz majd a későbbiekben. Át is térnék a gyümölcsökre és zöldségekre. Tulajdonképpen ezek ugye olyan növények, amelyeket egyrészt fogyasztjuk az élvezeti értékükért, másrészt ugye az egészséges összetevőikért. Vannak kritériumok, amikről, vannak fogalmak, amiket mindenféleképpen tisztázni kell. Ugye a gyümölcsök, zöldségek esetén beszélhetünk fajról, fajtáról és fajta választékról. Ugye a faj az azt jelenti, hogy minden lényeges tulajdonságában, öröklődő tulajdonságában megegyező gyümölcs és zöldség. A fajta, ugye az azt jelenti, hogy ugyanahhoz a fajhoz tartozik, de eltérő tulajdonságai vannak. A fajta választék meg az egy-egy fajon belüli fajtáknak az összességét jelenti. Ha erről nem beszéltek a kolléganővel részletesebben, akkor csak egy nagyon pici segítséget engedjenek meg gyorsan. Faj, alma. Rendben, a fajta az az Idered alma, a Starking alma, Jonagold, Golden, és ugye a fajta választék, meg ugye az almákon belül a létező összes, a Granny Smith-től kezdve, a Jonathan, a Jonagold, meg az előbb felsoroltak, mindegyik ide tartozik. Tehát ezt kell róluk tudni. Lehet rangsorolni ugye az érettségi fokokat is, ugye ez alapján megkülönböztetünk zöld érettet, tartósításra érettet, fogyasztásra érettet, szállításra érettet, és ugye vannak nem utóérők, termesztéskor beérők és utóérő zöldségek és gyümölcsök. A gyümölcsöknek szinte elég nagy csoportja van. Mindenféleképpen az almatermésűeket szoktuk az első körben megemlíteni. Ugye az almatermésű gyümölcsökhöz tartozik az alma, a körte, a birs és a naspolya. A csonthéjasok, cseresznye, megy, szilva, őszi barack, kajszi barack, a héjas gyümölcsök, ugye a mogyoró, a mandula, a mák, a gesztenye, a tökmag, bogyós gyümölcsök, a piszke, vagy egres, vagy közméte, ki úgy ismeri, a ribiszke, a málna, a szamóca, a szeder, a faeper, a szőlő, kabaktermésű, a görögdinnye és a sárgadinnye, és az egzotikus gyümölcsökhöz tartozik ugye a füge, a citrom, a narancs, a gránátalma, az ananász, a banán, a kókuszdió, a mangó, a kivi, de vannak olyan irodalmak, szakirodalmak, amik még ezt is külön válogatják, tehát az egzotikus gyümölcsökből kiemelik a citrusféléket, és hogyha csak a citrusféléket nézzük, akkor ugye érdemes megemlíteni a citromot, a narancsot, a mandarint, a grapefruitot, a vérnarancsot, a bergamot narancsot, így körülbelül így ezek, ja, meg természetesen lime, ami még jellemző a csoportra, vagy amit még nálunk is lehet kapni citrusféléből, például a pomelo. A gyümölcsöknek az összetétele milyen meglepő, hogy a nagy részükű víz. A szárazanyag tartalmuk pedig ugye tápanyagokból és ballasztanyagokból épül fel. Ugye a ballasztanyagok ugye azok a rostok, amik segítenek nekünk az emésztésben. Bocsánat, nagyon gyors szerettem mondani, igen. A kabak termésűeknél ugye megemlítettük a dinnyét. Nagyon érdekes, mert ugye a dinnye az bizonyos szempontból egy kicsit kakuktojás, mert ugye azt szoktuk mondani, hogy a dinnye akkor érett, hogyha ugye kellemes a színe, olyan a színe, ami ennek egy érett dinnyének lenni kell, tehát olyan pirosas rózsaszín vagy sárga, ugye attól függően, hogy sárga húsúról vagy piros húsúról beszélünk. Viszont, hogyha a felhasználási célról beszélünk, és azt a kategóriát nézzük, hogy a felhasználási célnak megfelelően érett,
akkor bizony, ugye a zöld dinnye is éretnek számít, hiszen gondoljunk arra, hogy a dinnyéből milyen finom savanyúságot lehet készíteni. És ugye akkor még tulajdonképpen zöld állapotban fog belekerülni a dinnye. A káposztafél, bocsánat, átugrok most már a zöldségekre, a káposztaféléknél ugye a fejes káposzta, vörös káposzta, kelkáposzta, karalábé, karfiol, bimbós kell a legjellemzőbbek. Burgonyaféléknél meg kell említenünk a burgonyákat, a paradicsomot, a paprikát, illetve a padlizsán, ami nagyon jellemző tagja. Hüvelyeseknél ugye a borsó, a lencse, a bab, a szójabab, gyökérzöldségeknél a petrezselyem, gyökér, a zeller gyökér, a cékla, retek, paszternák, torma, a kabakosoknál itt megint hát itt a többfélékről beszélünk, tehát nem véletlenül mondjuk azt például egy dinnyére, hogy tök hangja van. Igen, a tök hangja van, mert ugye a tökök családjába tartozik, tehát ugye a kabakosokhoz tartozik a főzőtök, a sütőtök, a patiszon, és az uborka, úristen, az uborkát majdnem kifelejtettem. Levélzöldségeknél a különböző salátákat szoktuk jellemzően felhozni példának, hogy ugye a galambet saláta, de ide a fejes saláta, a metélő saláta például, vagy ide tartozik még természetesen a sóska és a spenót is, illetve a kapornak a zöldje. A rendszertan ide sorolja a rebarbarát is, ami amúgy azért érdekes, mert a rebarbarának konkrétan a levele az mérgező, de a szára már nem. És ugye mi azt a nyelet, a szárnyelet használjuk fel, ugye általában főzésre, sütésre a rebarbaránál. Hagymaféléknél vörös hagyma, lila hagyma, fokhagyma, metélőhagyma, póréhagyma, ami nagyon jellemző. Ez vannak az egyéb zöldségek, ugye spárga, csemege, kukorica, az articsóka, a gombák, és ami érdekes, hogy rendszertanilag mind a két helyre besorolható az avokádó. Besorolható az egzotikus gyümölcsök közé is, illetve besorolható az egzotikus zöldségek közé is. A gyümölcsök árukezeléséről mindenféleképpen tudni kell azt, hogy rendszeresen kell válogatni, mert nagyon-nagyon gyorsan romlanak, illetve valljuk be őszintén, nem minden vásárló tapintatos is tudja, hogy kell vele bánni. Tehát itt vegyük a legjobb példának az őszi barackot. Hát az őszi barackot megnyomja, hogy istenesen a vásárló, na most ez kellőképpen puha-e, pár órán belül olyan gyönyörű barna foltos lesz, hogy igazából nincs az az ember, aki utána megvegye, illetve onnantól kezdve, ahogy ott a rossz szerkezet sérült, sokkal gyorsabban meg fog romlani. Ugye a készlettartásnál már ugye említettem, hogy például vannak itt 24 órás gyümölcsök, amiket tényleg csak 24 órára elegendő mennyiséget szabad tartani, csak annyit szabad rendelni, mert másként ránk romlik. Nagyon nem mindegy az, hogy milyen terméket, milyen termék közelébe rakunk, ugyanis az érés során az utóérő zöldségek, gyümölcsök etiléngázt termelnek, ami tovább fokozza az érést a környező zöldségekben, gyümölcsökben. A csomagolásuk a zöldségeknek, gyümölcsöknek vagy rekesz, tehát műanyag rekesz, vagy láda, vagy faládát alkalmaznak például nagyon sokszor a görög dinnyék, sárga dinnyék szállításánál, illetve lehet polietilén tasak, vagy háló, amiben ugye csomagolják, vagy esetleg lehet kis tálca hálóval bevonva, ugye hát nagyon sokat látunk olyat, kivit, vagy paradicsomot, mit szoktunk még látni? Kápia paprikára jellemző még, hogy úgy csomagolják. A gyümölcsöknek fontos, a zöldségeknek is és a gyümölcsöknek is nagyon fontos, hogy a tárolásoknál, raktározásuknál, sőt az értékesítésnél is próbáljunk a megfelelő páratartalmat biztosítani. Egészen magas páratartalomra van szükségük, ami azt jelenti, hogy 70-től egészen 95%-ig. A gyümölcsök ideális tárolási hőmérséklete 12-14 fok, a zöldségeké pedig 0 és 5 fok.
Ez a nulla, ez főleg a burgonyánál nagyon kritikus. Tehát a burgonya az, aminél nagyon vigyázni kell arra, hogy ő végképp ne kerüljön 0 fok közelébe, mert akkor a burgonyának a keményítő tartalma lebomlik, és édessé fog válni, tehát nem lesz jó, nem lesz finom az íze neki. Úgyhogy erre mindenféleképpen oda kell figyelni. A gombákról nagyon sokáig ugye az volt a közhiedelemben, hogy csak és kizárólag termesztett gombát lehet forgalomba hozni. Ez nem teljesen így van. Valóban az üzletekben jellemzően termesztett gombákkal találkozunk, de forgalomba lehet hozni erdei szedett gombát is. Egyetlen egy óriási feltétele van, egészen pontosan az, hogy hiteles gombaszakértő által, tehát elismert gombaszakértő által hitelesített papír kell arról, hogy az a gomba valóban nem mérgező és kereskedelmi forgalomba hozható. A gombáknál a védőgázas csomagolás, vagy pedig a papírzacskó a jellemző, vagy polisztirol tálca folpakkal bevonva. 10 fok alatt kell őket tárolni, és hát hűtőben szűk 1 hétig lehet eltartani. Tehát ha 10 fok, ha nem hűtjük őket, akkor 2-3 nap is benyálkásodnak. Ha hűtjük őket, akkor elméletileg 1 hétig is el lehet őket tartani, amennyiben sikerült friss gombát vásárolnunk. A gyümölcsök külön csoportját képzi ugye a tartósított gyümölcsök. Többféleképpen lehet őket ugye tartósítani, lehet őket ugye vízelvonással, tehát az asztalgyümölcsök is ide tartoznak, illetve a különböző konzervek is ide tartoznak, sűrítmények. Tulajdonképpen ezeknek az árukezelése szintén úgy történik, hogy bármennyi is furán hangzik, általában ugye a fogyasztottaknak mondjuk értelemszerűen kell a páratartalom, és -8 foknál hidegebb hőmérséklet, a többinek pedig száraz, hűvös, szellős helyre van szüksége. És most ugorva egy nagyot az áruk között, ugye abba hagyva az ilyen egyszerűbb gabonaféléből, tehát növényi eredetű élelmiszereknek a taglalását, most áttérnék az állati eredetűekre, ami tulajdonképpen ugye a húsok, húskészítmények, illetve a tejek, tejtermékek, tejkészítmények. Ugye a tej, az emlősök tejmirigye által kiválasztott, biológiailag értékes anyagból származó utódok táplálására szolgáló anyag, és alapvető élelmiszer egyben. Magyarországon ugye jellemzően tehéjú és kecsketejet hoznak kereskedelmi forgalomba, de vannak más országok, ahol a bivaj, a szamár, a rénszarvas, a jak vagy a tevet tejét is forgalomba hozzák. Érdekességként sokunk által szeretett mozzarella sajt, az bivaj tejből készül. A tejnek a 88%-a víz. A maradék 12%-on osztozik a tejcukor, a fehérje, az ásványanyagok és a vitaminok. A tejnek a feldolgozása, hát ugye a pasztőrözés, sterilizálással történik. Ugye beszéltünk róla, amikor a tartósításról beszéltünk, hogy a pasztörizálás az, ami úgymond a legenyhébb, legfinomabb módja a tartósításnak. Ugye itt van az, amikor nem túl magas hőmérsékleten történik a hőkezelés, viszont ugye ennek az a hátulütője, hogy nem is lesz annyira tartós tőle a termékünk, és ugye most már nagyon-nagyon elterjedt az UHT tej, az ultramagas hőmérsékleten hőkezelt tejek, ugye ezek azok, amiket hónapokig el tudunk tartani szobahőmérsékleten hűtés nélkül, abban az esetben természetesen, hogyha nem bontjuk fel. Ezen kívül ugye még a hagyományos polietilén zacskóban is hoznak forgalomba tejet, de az már azért annyira nem elterjedt. Elnézést.
Tejkészítmények. Hát ugye meg kell különböztetnünk tejtermékeket és tejkészítményeket. A tejkészítményeknek az a jellemzője, hogy az összetétele főleg, tehát jó részt megőrzi a tejnek az eredeti alkotó részeit, sőt az alkotó részeinek az arányát is. A tejnél hosszabb ideig eltarthatóak, de max. 2 hétig. Ez a jellemző. Ízesített tejkészítmények közé soroljuk a kakaós tejet, vaníliás tejet, karamellás tejet, savanyított tejkészítményeknél, amik ugye úgy készülnek, hogy tejsav baktériumot adnak hozzá, tehát ezek a készítmények, ezeknek az anyagoknak a hatására puffadásgátlóak, étvágyjavítóak, ide tartozik például az aludtej, a joghurt, a kefir és az író, és ugye itt szeretnék visszautalni a probiotikumokra, hogy egy jó minőségű kefir, egy jó minőségű tejföld, de az majd később jön ugye elő, mert az majd később jön, az probiotikus hatással van, tehát nem feltétlenül kell egyből, nem akarom nevén nevezni a terméket, hogy mit kell vennünk. Igen. Vannak a sűrített tejkészítmények. Itt a víztartalmat csökkentik, és ugye ezek lehetnek natúrak vagy cukrozottak. A zsírdús tejkészítményeknél a tejszíneket kell mindenféleképpen felsorakoztatnunk. Ugye a tejszín az a tej fölözésével van előállítva, ezt jó csúnyán mondtam, elnézést. A zsírtartalom alapján különböztetjük meg őket. A kávétejszín zsírtartalma 10-12%, a habtejszíné 30%. Most ebből is látszik az, hogy nagyon fontos tudni, minél nagyobb a tejszínnek a zsírtartalma, annál inkább lehet belőle tejszínhabot készíteni. Alacsony zsírtartalmú tejszínből ez nem kivitelezhető. A zsírdús tejkészítményekhez tartozik még ugye a tejföl, annak ellenére, hogy a tejfölből is ugye létezik csökkentett zsírtartalmú, de akkor is mindenféleképpen a zsírdús tejkészítmények közé kell, hogy soroljuk őket. Borított tejkészítményeknél a különböző tejporokat, tejszínporokat, akár fagylaltporokat is megemlíthetjük. A tejek és a tejkészítményeknek a tárolási hőmérséklete az jellemzően a 10 fokot nem haladhatja meg. Én most itt nem szeretnék abba belemenni, hogy bomlik ez szét arra, hogy a nyers tejet hogy tároljuk, mert az úgysem nagyon kerül kereskedelmi forgalomba. Egy a lényeg, hogy a tejkészítmények tárolási hőmérséklete a 10 fokot nem haladhatja meg. Tehát úgy szoktuk mondani, hogy 0 és 10 fok között tárolandó. Jönnek a tejtermékek. A tejtermékekről ugye azt kell tudni, hogy ide tartoznak a vajak, a vajkészítmények. Ugye a tejnek egy bizonyos elemét tartalmazza, nagyon-nagyon feldúsítva, és itt konkrétan ugye zsírról beszélünk, legalább 80 százalék zsírtartalmának kell lenni, de nem lehet több 95%-nál. Ugye a természetes vajaknak az a jellemzőjük, hogy nagyon nehezen kenhetőek hideg állapotban. Fehérek vagy enyhén sárgás színűek. Élettani hatásukat tekintve gyorsabban szívódnak fel, mint a többi zsíradék, és tartalmaznak zsírban oldódó vitaminokat is. Ugye tompa fénye vannak és sárgás-fehér színe, ugye fehér színe, mint ahogy az előbb említettem. A kereskedelmi forgalomba teavajak, vagy pedig ugye márkázott vajak kerülhetnek. Eltartatósági idejük általában 1 hét, ez olyan 2 és 4 fok közötti hőmérsékleten való tárolást jelent. Viszont érdekes módon a vaj az nagyon jól bírja a fagyasztást, tehát nyugodtan bele lehet tenni a fagyasztóba, és akkor akár 9 hónapig is el tudjuk tartani.
Ugye a vajkészítményekhez tartoznak a vajak, vajkrémek. Ezeknek is egészen elképesztő, hogy mekkora választéka van. Elég csak arra gondolni, hogyha megállunk a multicégnél, vagy bármelyik boltba a hűtőpult előtt, tehát már nagyon sokféle változatát használjuk nekik. A túróról érdemes tudni, hogy nem csak tehén túró, hanem jutóró is van kereskedelmi forgalomban. Nagyon sokan szeretik, nagyon sokan ellene vannak. Ez megint csak ízlés kérdése. A gyártásba itt szintén nem szeretnék annyira belemerülni, itt a végeredmény a fontos, hogy a Magyarországon elterjedt túró az ilyen jellemzően úgy néz ki, mint hogyha szét lenne szedve a karfiol. Ezért hívjuk ilyen karfiol virág állományúnak, tehát mint hogyha a karfiolnak a kis fehér fejei le lennének tördelve egyenként. Ugye a jó minőségű túró az így néz ki Magyarországon, a házi túró meg jellemzően leveles, tehát mint hogyha egy kis levélkék lennének, tehát olyan vékonykák, laposabbak. A túrókból is készítenek különböző ízesítéssel, tehát ilyen krémszerű túrókat, vagy túrókrémeket. Ugye lehetnek édesek és sósak, vagy fűszeresek. Ugye az édesek azok a jellemzően a krémtúrók, a sósak meg a különböző körözöttek. Amit érdekességként szeretnék megemlíteni, az az, hogy Magyarországon is egyre elterjedtebb az úgynevezett cottage cheese, ami hát nekünk sajtnak tűnik, tehát a nevéből indulunk ki, és mindenki azt hiszi, hogy tulajdonképpen sajt. Nem, ez igazából ugye az angoloknak a túrója, és ugyanolyan jó túros palacsintát lehet vele készíteni, amúgy mint egy sima hagyományos tehéntúróval, itthoni tehéntúróval, csak a megfelelő ízesítést kell esetleg eltalálni. Ugye ennek az a jellemzője, hogy sokkal kisebb rögökből, sokkal kisebb bogyókból áll, és a nedvesség tartalma is jóval nagyobb. A túrókból, a hagyományos klasszikus túrókból ugye sovány, félzsíros vagy zsírszegény típust hoznak forgalomba. Amiről még azért egy pár gondolatot szeretnék mondani, azok ugye a jutúrók. Az alapvető különbség a kettő között egyrészt a szín, hogy ugye a jutúrók azok ilyen enyhén sárgás színű termékek, illetve az íze és az illata, mert nagyon-nagyon jellemző eltérés van, erős, sokkal intenzívebb illata van ezeknek a túróknak. Amit nagyon fontos még tudni, hogy a jutúróknak a tápértéke sokkal magasabb, mint a tehén tejből készült túróknak, tehát közel a kétszerese. Olyan mennyiségű vitamin található benne, ami elképesztően megnöveli a tápértékét és a biológiai értékét. A jutúrók termékválasztékában ugye megtalálható a gomolya, a jutúró, a csípős túró, a liptói túró, székelytúró. Ezek azok, amik a legelterjedtebb változatai. Ami megkerülhetetlen még, ugye azok a sajtok. A sajtoknak szintén nagyon sok csoportja van, amit mindenféleképpen meg kell említeni róla, hogy a tápanyag tartalom szempontjából nagyon nagy mennyiségben tartalmaz fehérjéket, zsírokat, ásványanyagokat és vitaminokat. A vitaminok közül legfőképpen ugye a B-vitamin közül tartalmaz néhányat, A-vitamint szintén tartalmaz, és hát igazából a világon nagyon sok, tehát több ezerféle, és ez nem túlzás, több ezerféle sajtot készítenek. A natursajtok ugye azok, amik csak simán tejből, alvasztással, savó elvonással, szilárd, illetve félszilárd termékek, azáltal készült termékek, tehén, kecske és juttejből készülnek, illetve kevert tejből. Tehát ezeknek a keverékéből is készülhetnek. A zsírdús sajt az legalább 60%-os, a zsíros az 45-60, a félzsíros az 25-45, a zsírszegény az 10-25, a sovány sajt pedig 10% alatti.
Zsíros sajtok közé tartozik a trappista, a gouda, az óvári, és az óvári fűszeres sajtok. A félzsíros sajtoknál érdemes az óvárit megemlíteni, a köményes és a fokhagymás változatát, de ide tartozik például az edámi sajt is. A zsírszegények, ugye az óvárinak és a trappistának is van zsírszegény változata, de ami jellemzőbb a sajtok csoportosításánál, az a lyukazottság. Ugye létezik erjedési lyukas, röglyukas és zárt tésztájú sajt. A zárt tésztájú sajtokra talán a legjobb példa ugye a parmezán sajt. A kemény sajtok közé tartozik, ugye, és itt megint csak előkerül a parmezánnak a neve, ugye a cheddar, az emmentáli és a parmezán. Félkemény sajt, a trappista, a gouda, az óvári és a márvány sajt. A lágy sajtok közé meg tartozik ugye a camembert, a mozzarella és a pálpusztai. Füstölt sajtoknak is elég szép választékuk van, sőt, egyre elterjedtebb, én úgy gondolom, és az ömlesztett sajtoknál pedig beszélnünk kell ugye arról, hogy ömlesztős sóval a sajtot megolvasztják, és ugye így lesz egy krémszerű, kenhető állománya neki, és ez az, amiből készülnek a különböző háromszög sajtok, a hivatalosan tömb sajt, a köznyelvben tömlős sajtnak szoktuk nevezni, tehát ezek azok, amik az ömlesztett sajtokhoz tartoznak. A hűtőben nagyon vigyázni kell a megvágott sajtra, tehát hogyha a hűtőbe helyezett sajtot megvágjuk, mindenféleképpen le kell takarni, mert hogyha pára csapódik rá, akkor nagyon gyorsan megpenészedik. A legpraktikusabb megoldás ez ellen az az, hogy szárazra kell törölni, és át kell simítani a felületét étolajos ruhával. Tudom, hogy ez nagyon furán hangzik, de ugye az étolaj ad egy olyan záró réteget, ami ugye a vásárló számára nem lesz káros, de meg tudjuk óvni a penészedéstől. 5-10 fok közötti hőmérsékleten kell őket tárolnunk, akkor őrzik meg a minőségüket, illetve a fogyaszthatóságukat úgy, hogy az megfelelő legyen. Nagyon fontos arról is beszélni itt, amikor a tejtermékekről, a sajtokról beszélünk, hogy ugye ezek általában a csemegéspultnak a meghosszabbításai, a sajtospult. Már említettem a mérlegeknél, de itt ismét el szeretném mondani, fontos szabály, ugyanazzal a mérleggel, ugyanazzal a késsel, amivel a sajtot vágjuk, sajtot mérjük, semmiféle húst és húskészítményt nem vághatunk és nem mérhetünk. És szerintem úgy látom, hogy itt kell abba hagynom, mert már 27 van. Ha jól látom. Egyáltalán itt vannak még? Igen. Igen. Köszönöm. Tudom, hogy most ez szerintem eddig ez volt a legzanzásabb, ez volt a legtöbb és legtöbb információt tartalmazó, de sajnos nem tudom ezt kihagyni, mert nem tudhatjuk, hogy mire számítsunk. Jó, úgyhogy én ennyit szerettem volna így ma estére. Holnap igyekszem nem késni a 11 óra, úristen, rögtön mondom, 11 óra 40-es összejövetelünkről, és bízom benne, hogy az iskolai internet nem fog velem szórakozni, és jaj, itt valami, igen, jó, oké, köszönöm. Tehát bízom benne, hogy az iskolai internet nem szúr ki velem, elméletileg az itthoni az 18:30-kor ismét működni fog, de én nagyon remélem, hogy tényleg a suliból is az a 11 óra 40-es időpont minden gond nélkül össze fog jönni. Azt még sajnos nem tudtam megszervezni, most a számolásos ismétlés az most a 11:40-es lesz, vagy a 18:30-as. Amennyiben találok még ma este feladatot, akkor a reggeli találkozásunk lesz a számolások átismétlése, ha nem, akkor csak a lyukas órámba fogok tudni találni, illetve keresni még bent feladatot, és akkor viszont sajnos estére kell, hogy halasszam
A számolás pedig azon jobb lenne túl lenni a nap közepén, amikor még úgy viszonylag frissek vagyunk mindannyian. Jó, úgyhogy így pont végszóra 19 Tessék? Hát nem olyan biztos, tanárnő, mert például napközben dolgozunk. Ez is És igaz. ugye megy a látás hónapja, és szerintem minden üzlet csurig van. Igen, jó, optika, bocsánat, igen, ezt így, igen. Jó, akkor viszont köszönöm szépen, eldöntöttük, este fogunk számolni. Tehát akkor a számolást azt este fogjuk átbeszélni, mert Jobb valóban... lesz ez, köszönjük igen, szépen. Igen. De jó, hogy mondta, köszönöm. Erről teljesen elfeledkeztem. Így viszont jó, mert egész nap azon aggódtam, hogy semmi időm nem volt eddig keresni feladatot, mert ugye említettem, hogy jóformán minden feladatot előttem a tanulmányok alatt, úgyhogy még holnap, ugye van egyetlen egy darab, ez a 2 lyukas órám, az egyikben lesz önökkel a konzultáció, és akkor a másikat ki tudom arra használni, hogy akkor hát találok bent az iskolába valamelyik könyvemben még olyat, amit nem adtam fel önöknek. És akkor azzal át tudjuk beszélni. Jó, nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy emlékeztetett erre, illetve felhívta a figyelmemet, akkor mindenféleképpen ezt fogjuk csinálni. Mert az élelmiszert bárki át tudja olvasni, viszont a számolás az lehet, hogy jobb, hogyha átbeszéljük lépésről lépésre, úgy, mint eddig. Jó? Rendben, nagyon szépen köszönöm. Szépen. Én is köszönöm. Köszönöm szépen, hogy itt voltak. Nagyon-nagyon jó pihenést kívánok önöknek, és elnézést a késői időpontért. Köszönjük, viszontlátásra! Köszönöm Viszontlátásra! szépen. Viszontlátásra! Viszontlátásra. Viszontlátásra.